Sziasztok! Szerettem volna egy rövid videóban nektek elmesélni, hogy mostanában bevezetésre kerültek új kezelések, a hagyományos kozmetikai kezelések között is, de hoztam nektek egy esztétikai kezelést is, ami nem más, mint egy tűs mezoterápia, és ehhez beszereztem a legújabb verzióját ugye a tűs mezoterápiás készülékeknek, ahol nem csak a tűnek a beszúrásának köszönhetően tudjuk a hatóanyagot bevinni, hanem elektroporációt is használ a készülék, és LED terápiát, tehát háromféle módon stimuláljuk a bőrnek a megújítását. Nagyon-nagyon extra kis gépet sikerült beszereznem, és ez még nem elég, és ehhez még beszereztem a hatóanyagok sztárját, ami nem más, mint az Exosoma. Lehet, hogy már valaki hallott róla, ugye ő most már a retinol és a hyaluronsav előtt jár hatékonyságban, nagyon-nagyon intenzíven regenerálja a bőrnek a sejtjeit, és aminek kifejezetten örülök, hogy ez egy koreai termék, amit én választottam, tehát látjátok, hogy ez egy folyékony ampulla. Ez a készítője ennek az ampullának, ők nem fagyasztással vonják ki a hatóanyagokat, hanem más eljárás használnak, ezáltal ugye rögtön folyékony állapotba kerül az ampulla, így sokkal jobban meg tudja őrizni a hatékonyságát. Úgyhogy gyertek és próbáljátok ki. Ami az árat illeti, hogyha valaki szeretné kipróbálni ezt az új eljárást, a tűs mezoterápiát, ugye az Exosoma használatával, annak az ára 45 000 forint lesz per alkalom. Készülök nektek majd egy kedvezményes konstrukcióval, hogyha valaki ugye bérletet vesz magának. Nyilvánvalóan az eljárásnak, tehát a tűs mezoterápiának hosszú távú hatásmegőrzése érdekében több alkalmat szoktunk ajánlani, de már egy kezelés után is nagyon-nagyon szép bőrképeket lehet kapni. Úgyhogy várlak titeket szeretettel. Sziasztok!